Már egy kicsit soknak tűnt, de még mindig ott van Borja Valero, hátvéd, ezt már nem tudja állítani, Saponara. Itt kapja meg a labdát, itt a visszacsel után akár ballal el is lőhette volna, ha a bal lenne az erősebb lába. Végül Morettitől került először Borja Valerohoz, és utána pattant oda Hartról, egy bravúr után a labda a gólszerző Saponarához, aki pedig meg... Borja Valero a sarokban. Jól jön be! Gól! Kalinic! 2-0. Kieső helyen álló csapat kapott több gólt nála a bajnokságban. Igen, hát Kalinicet hátulról próbálta Barreca megelőzni. Ugye előz, szóban benne van az, hogy előről kéne ezt megkísérelni, elég kéne kerülni. Erre halvány esély. Rossettini középre, nagy helyzet, Bozsé! Moretti! Belotti, gól! Kihagyta a 11-es, de onnan már nem tudott mellé fejelni. A 65. percben a Torino szépít. Döbbenetes. Egy órán keresztül semmit nem csinált a vendégcsapat. Aztán kiharcolt egy 11-est, amit azon nyomban kihagyott Belotti, ahogy módja volt rá. És amikor már végképp elkeseredhetett volna az együttes is, meg ő maga is, akkor szerez egy gólt. Ez nem les, és mintha Moretti sem lett volna. Badej. Ott marad a labda, Falké. Borja Valero. Chiesa nem tud utána nyúlni. Barreca teszi be, Gustafsson vissza. Baselli emeli, Belotti helyzete. Gól! Kiegyenlít a Torino. Mekkora változás volt ezen a meccsen. És Belotti második gólja